Üdvözlöm nézőinket! Önök a Sansz esélyegyenlőségi magazint láthatják. Mai összeállításunkban két riportot tekinthetnek meg. Először egy olyan kávézóban látogatunk el, ahol fogyatékkal élők is dolgoznak, ezt követően pedig egy interjút láthatnak a roma sorozatgyilkosság tárgyalásait feldolgozó dokumentumfilm rendezőjével. A Fogadj Örökbe egy Macit alapítvány munkahelyteremtési programjának keretében fogyatékosságbarát kávézó és kulturális központ nyílt a Kálvin téren. A helyiség az egykori Vörös Marti mozi helyén lett kialakítva. Minden 2012-ben kezdődött, akkor, amikor egy nagyon meghökkentő, megdöbbentő statisztikán alapuló újságcikket olvastam azzal kapcsolatban, hogy Magyarországon milyen alacsony a megváltozott munkaképességek foglalkoztatási aránya. Én akkor döntöttem azt el, hogy elindítok majd egy programot, ami kimondottan erre a problémára hívja fel a figyelmet, és azért az lett a programunknak a neve, hogy Fogadj Örökbe egy Macit, mert hogy azt találtam ki ilyen kommunikációs kampány elemként, hogy majd ismert embereknek a gyerekkori mackóit kérjük el, elárverezzük, és majd, hogyha egyszer lesz elegendő pénzünk, akkor mi magunk létrehozunk ugye egy önálló munkahelyet, ahol majd fogyatékossággal élő emberek dolgoznak. Tehát ez 2012-ben indult el, és tulajdonképpen 2014-ben már láttuk ezt az ingatlant, az egykori Vörös Marti mozit, hogy zárva van. Akkor egy hosszú procedúra kezdődött el, hogy ezt megigényelni, megpályázni, fővárosi közgyűlés elé beterjeszteni, és a lényeg az, hogy 2015 tavaszán, tehát pont egy évvel ezelőtt kaptuk mi meg Vörös Marti mozinak a kulcsát, utána kezdődött egy hosszú tervezési időszak, meg pénzszerzés, aztán szeptemberben a kivitelezési munkálatok, ugye teljes átalakulás és átalakítás, és valójában ugye március 9-én, tehát 2016. március 9-én nyitottunk meg a nagy közönség előtt. Én azt tudtam, hogy egy ilyen fogyatékosságbarát munkahelyet meg kell nyitnunk az alapítvány nevében, példát kell mutatnunk, és amennyire csak tudunk, segítsünk ugye a megváltozott munkaképességeken. Most nyilván azzal tisztában voltunk, hogy ezért mindenkit nem tudunk fölvenni egy ilyen munkahelyre, de hogyha már az ember legalább 8-10 embernek a megbecsülését megváltoztatja azzal, hogy munkát ad nekik, hiszen ugye közülük szinte senki nem tudott elhelyezkedni a nyílt munkaerőpiacon, akkor az már egy nagyon jó cselekedet, egy nagyon jó gesztus, egy nagyon jó példa, és bízunk is abban, hogy tulajdonképpen ez követendővé válik. Budapest egy nagyon népszerű turista célpont, egy dinamikus világváros, egy nyitott befogadó város. Én úgy gondolom, hogy abszolút helye van az ilyen típusú szolgáltatásoknak, és nyilvánvaló, hogy önmagában ez a kuriózum az kevés ahhoz, hogy vendégcsalogató legyen, tehát ennek a helynek még jónak is kell lenni. És ugye nem csak a Premier van, hanem a Domfell Café is, tehát itt már két szereplője is van ennek a speciális szegmensnek. Én nagyon bízom benne, hogy ezek a helyek tudnak egy olyan pluszt nyújtani, ami a társadalmi szemléletformáláshoz tud hozzátenni, de ehhez nyilvánvalóan érdekes programoknak, olyan színvonal szolgáltatásnak kell lenni, ami az érdeklődőket nem csak behívja, hanem újra és újra újabb látogatásra ösztökéli. És ugye szokták mondani, hogy jóbornak nem kell cégért, tehát hogyha ezek a helyek jók, és szeretnek oda az emberek menni, és elmondják másoknak, akkor ezek felkapott trendi helyek lesznek, és nagyon remélem, hogy az a cél, ami a társadalmi szemléletváltásához ez sokat hozzá tud tenni. Budapestről érkeztem, egy munkaalapítványon keresztül érkeztem ide. Fölkerestek ezzel a munkalehetőséggel, és én egyből igent mondtam. Csökkent munkaképességemmel kapcsolatban annyi, hogy azt állapították meg így egy ilyen logikai
felmérésben, hogy nehezen tanulok, az az egyetlen egy gyengeségem, és minimális értelmi sérültséget is észrevettek rajtam. Felszolgálóként dolgozom itt, és a pult mögött is dolgozom. És nekem ez egy nagyon, nagyon nagy lehetőség, és nagyon jó érzés itt dolgozni. Ez már egy új szint mindannyiunk számára. A vendégek nagyon kedvesek, nagyon jó visszajelzéseket kapunk, minket ez nagyon jó érzéssel tölt el, és szeretettel várunk itt mindenkit. Sajnos az a helyzet, hogy csökkent munkaképességűek, én úgy érzem, hogy nehezen találnak munkát, és sokan az ilyen munkaalapítványoknál keresnek megoldást. Én úgy érzem, hogy nem is igazából a társadalom, hanem az emberek, néhány ember nem fogad, valamiért nem fogadják el őket, a csökkent munkaképességűeket vagy folyatékkal élőket. Általános iskolába ide a környékre jártam, nem messze ide, és akkor még Vörös Marti moziként üzemelt ez a hely, és rendszeresen hoztak ide minket, mint kisiskolásokat, ilyen csoportos mozinézésre, és aztán hát persze kiürült, és be is zárt, és aztán egyszer csak észrevettem, amikor a környéken járkáltam, hogy újra, mintha felé lett volna újra a hely, és tehát így, hogy kiszúrtam az utcáról, hogy megint van itt végre mozgulódás. És aztán utána is néztem, és akkor láttam, hogy persze, hogy milyen kezdeményezés, ami nagyon szimpatikus, és azt is, hogy a mozi része is újra üzemel, nem csak kávézó, és ennek is kimondottan ülök. Bár azt még nem tudom, hogy hol lehet utána nézni a vetítéseknek, vagy egyáltalán, hogy ez a része hogy működik. És azt hiszem, hogy azok az emberek, akik meg ugye ebbe a csökkent munkaképességű, hivatalosan ebbe a kategóriába tartoznak, valószínűleg inkább még motiváltabbak is, és jobban is oda tudják tenni magukat egy-egy munkakörben. És abszolút kötve hiszem, hogy kihatással lenne az a handicapjük, ami van, arra, amit éppen csinálnak. Hajdú Eszter végigülte a roma gyilkosságok tárgyalás sorozatának 167 napját, és Ítélet Magyarországon címmel megrázó, külföldön már számos fesztiváldíjat nyert filmet készített róla. Kérem, kísérjék a vádlottakat is a tárgyalóterembe.
Amikor 2008-2009-ben megtörtént a romák elleni sorozatgyilkosság, akkor rögtön arra gondoltam, hogy ez egy olyan fordulópont, amit muszáj valamilyen formában megörökíteni. És amikor megtudtam, hogy lesz egy tárgyalás, mert elkapták a feltételezett elkövetőket, akkor rögtön gondoltam, hogy egy tárgyalóterem az egy olyan megfelelő helyszín egy dokumentumfilmben, amiben el lehet mondani az egész helyzetnek a tragikumát. Az, hogy 2008-2009-ben Magyarországon magyar emberek fogják magukat, és azt gondolják, hogy azért megölnek, kiirtanak embereket, mert cigányok. Azért megölik a honfitársaikat csak azért, mert cigányok. Tehát elhatároztam, hogy erről a tárgyalásról mindenféleképpen szeretnék egy filmet csinálni. Ugye a dokumentumfilmnél ez mindig egy nehéz dolog, hogy az ember nem tudja, mennyi időt kell rászánni, mennyi időre kell tervezni. És ennél a tárgyalásnál arról volt szó, hogy egy évig fog tartani, de végül 2,5 évig tartott, és 167 tárgyalási napot jelentett, ami azt jelenti, hogy 167 napon, minden egyes napon a tárgyalóteremben kellett lennünk, és végigforgott a kameránk. És különösen, amikor elkezdődött a tárgyalásról, akkor még volt egyfajta média jelenlét. De néhány tárgyalási nap után gyakorlatilag csak mi voltunk a stábommal a tárgyalóteremben, és ugye a felelősségérzet, hogy itt fontos dolgok történnek, és ezt dokumentálni kell, az egyre erősebb volt, tehát muszáj volt kitartani a végéig, ha másért nem ezért. A Magyarországon a film fogadtatása nagyon pozitív volt, és ezt egyrészt annak tudtam be, hogy addigra komoly nemzetközi sikereket ért el a film. Amszterdamban volt a bemutatója az ITFA fesztiválon, ami az egyik, sőt, a legnevesebb dokumentumfilmfesztivál a világon, és onnantól kezdve 17 nemzetközi díjat kapott. Tehát már egy nagyon nagy várakozás előzte meg a magyar média, illetve a magyar közönség részéről. És azt gondolom, hogy nagyon pozitív volt a média visszhang. Számomra a legtöbbet az jelentett, amikor egyfajta önkritikai hang jelent meg például a legnézettebb online portálokon azzal kapcsolatban, hogy a média hogyan tudósított például erről a perről előtte, és olyan hangok jelent, önkritikai hangok jelentek meg, hogy kvázi, hogyha így tudósítunk a romákról, hogyha cigánybűnözést emlegetünk, akkor lesznek emberek, akik azt gondolják, hogy leszámolhatnak, és indulatokat gerjesztünk bennük. Tehát, hogy a média a saját felelősségéről elkezdett gondolkodni. És ez nagyon fontos volt. És ami még szintén nagyon fontos volt, hogy rengeteg iskola és tanár keresett meg, hogy szeretnék a filmet a diákjaiknak bemutatni, és rengeteg ilyen beszélgetésen vettem részt, ahol az egyetemisták vagy középiskolásokkal együtt megbeszéltük a filmet. Illetve a filmnek a roma szakértői jelen voltak a beszélgetéseken. És nagyon gyakran előfordult, hogy a diákok először életükbe beszéltek cigány emberrel ezeken a vetítéseken. Dokumentumfilmnél a film szereplői, vagy legalábbis köztem és a dokumentumfilmjeim, az előző dokumentumfilmjeim szereplői között is szoros kapcsolat jön létre. Ez nem mondom, hogy baráti kapcsolat, mert hogy egy baráti kapcsolat sosem egy cél miatt jön létre, és ez pedig egy cél miatt jön létre, hogy egy film elkészüljön, de egy szeretetteljes, tiszteletteljes kapcsolat. És én az első perctől kezdve megbeszéltem velük, hogy ezt a filmet együtt csináljuk, olyan nem lesz benne, amit ők nem akarnak, és viszont mindig ki fogom kérni a tanácsukat, és ez így volt végig. És azóta is tartom velük a kapcsolatot. Nyilván miközben a forgatás volt szorosabb volt, de azóta is pár hónaponta szoktunk beszélni. Önök a Chance esélyegyenlőségi magazint láthatták. Észrevételeiket megírhatják a chance@9.tv e-mail címünkre, de hívhatnak is bennünket a 0620 297 39 81-es telefonszámunkon. Köszönjük megtisztelő figyelmüket, viszontlátásra egy hét múlva!